Totalcar erőmérő következő vendége, ez a Passat CC 2011-ből, 2 literes Common Rail TDI motorral. Igen, ez az a motor, amit csúfnéven csalós dízelnek hívnak, és igen, ez az autó is visszahívásban vett részt, és módosították a szoftverét. Ugyanis Amerikában felfedezték, hogy ezek a motorok máshogy viselkednek akkor, hogyha normál üzemi körülmények között üzemelnek, és máshogy viselkednek, hogyha valamilyen mérésen vannak. Magyarul az autó felismeri azt, hogy mérés állapotban vannak, és a szoftvere ekkor más paraméterekkel működteti a motort, természetesen úgy, hogy a megfelelő emissziós értékek kijöjjenek. Ugye ez nyilvánvalóan illegális, ezért aztán kényszerítették a Volkswagent arra, hogy egy visszahívást rendeljen el, és módosítsa ezeket a paramétereket, illetve iktassa ki ezt a úgynevezett csaló szoftvert. Ezt meg is tette a Volkswagen, minket az érdekel, hogy ez a 170 lóerős TDI motor a módosított szoftverrel, ami legális, tényleg van-e 170 lóerős? Megoszlanak a vélemények, van, aki azt mondja gyengébb lett, van, aki azt mondja alul gyengébb, van, aki azt mondja felül lett gyengébb. Mi most meglátjuk. Tudja a 170 lóerőt, vagy a módosított szoftverrel már nem tudja. Te első gazdája vagy ennek az autónak, nem kell azon gondolkodni, hogy vajon megcsinálták, vagy nem csinálták, sőt, azt is el tudod mondani, hogy milyen volt előtte, meg utána. Így van. A 2011-ben vásároltam ezt az autót, ez az első új autóm, és annak megfelelően használtuk, ahogy ezt ugye kell. Tehát hosszú utakon ment az autó, 85-90%-ban autópályán, autóúton. Meg vagyok vele elégedve egyébként, hozza azt, amit egy ilyen autótól elvárhat az ember, kényelmes, biztonságos, gazdaságos. Ami pedig magát a szoftver módosítást illeti, ugye végig márka szervizben volt az autó szervizelve, így adta magát, hogy amikor ez a visszahívási akció közé lett téve, akkor elvégeztettem. Így van, egy rendes szervizbe, egy rendkívüli látogatást tettem. Érdekes kérdés, hogy az, hogy mi történt utána, hogy mi volt előtte. A fogyasztásában érdekes módon én 3-4 deci 100 km-enként annyival kevesebb fogyasztást tapasztaltam. Alapjárathoz közeli fordulatszámon, viszont sokkal erőtlenebbnek érzem. Ez DSG váltóval szerelt autó, tehát nem fullad le mondjuk egy teremgarázsból kihajtás közben, de érezhetően ott szerintem erőt vesztett. Egyébként nem érzem azt, hogy más módosítás történt volna, vagy a karakterében a motornak változás állt volna be. Szépen megy, jól gyorsul. Ennyi, amit én tapasztaltam mást. És akkor mire tippelsz? Meg lesz a 170 lóerő? Azt tudni fogja? Azt mondom, hogyha visszaadja azt, amit én az elmúlt 8 évben beletettem, akkor a gyári teljesítményéhez közeli mérési eredményeket várok. 160 fölé várom mindenképpen, 165 fölött már elégedett lennék. Jó, én meg azt mondom, hogy csinál meg lesz a 170 fölötte is, mert ezek elég jól szokták tudni. Az a titkos. Úgyhogy meglátjuk. Azt tudom, hogy minek illene lennie. És nem hozott igazság szerint semmilyen különleges meglepetés. Nagyon szépen tudta, kicsit túl is teljesítette a 170 lóerőt, és nagyon szép görbéket is kaptunk a nyomaték görbe, ahogy a turbó szépen betölt, 2000-től egész hosszan, egyenesen megy, itt 3000-nél kezd el jobban esni, de hát végig 300 Nm fölött van, egészen 3800-as fordulatig, és a teljesítmény görbe is nagyon szépen ellaposodik, tehát azt jelenti, hogy 150 lóerő fölött van már 3200-as fordulattól egész a leszabályozási fordulat közeléig. Tehát ez tényleg nagyon jó, és ugye azok a feltevések, hogy a módosított környezetvédelmi normáknak megfelelő szoftverrel gyengébb az autó, maximális teljesítményre nem igaz. Az egy másik dolog, hogy részterhelésen lehet, hogy kicsit lagymatagabbnak érzi az ember az autót, tehát máshogy viselkedik, amit mondtál is korábban, de a 170 lóerő megvan, sőt túl is teljesítette. Elégedett vagy vele? Mit is mondhatnék, hogyne? Nagyon is örülök neki. Ezt vártam
teljesen jó. Pont ezt akartam mondani, lehet, hogy az élet igazságos, ha valaki jól kezeli az autót, vigyáz rá, jó üzemanyagot tankol, rendesen 8 évvel használja, később is visszaadta azt, amit akkor tudja. beletettem, úgyhogy Igen. teljesen jó. Szerintem tanulságos volt, és köszönjük szépen, hogy Én elhoztad. köszönöm a lehetőséget.